Nemzetközi sztárokkal érkezett a múlt hétvégén Magyarországra a Monster Gymkhana Grid sorozat. A versenyt megelőzően hangulatos médianapot tartott a Monster. This is my first time in Hungary, so yeah, I'm lucky to be here. Thanks to Monster Energy for flying us out here, all for Gymkhana Grid. So yeah, I'm looking forward to it. My proudest moment, really, I won a Gymkhana Grid qualifier in the UK at Silverstone race circuit. Then I went to the finals at Sansepod with Ken Block and Vaughan Gittin, and I came second in my road going car. So yeah, very, very proud. Az első sikerem az 2002-ben volt, ott nálunk van amatőr és profi kategória, és ott 16 évesen megnyertem már a világbajnokságot, és 2010-ben megnyertem egyszer a profit, és most megint megnyertem 2013-ban. Igazán, ami mögötte van, rengeteg gyakorlás és felkészülés, illetve saját trükkök, aminek segítségével meg tudtam nyerni idén is. 2009 óta nem versenyzem Magyarországon, úgyhogy azóta nemzetközi versenyeken veszek részt, illetve nemzetközi sorozatban versenyzek. Természetesen egy ilyen szintű eredményhez hozzátartozik az, hogy egy nagyon komoly csapat áll mögöttem, illetve az, hogy családoktól, barátoktól is olyan segítséget kaptam az elmúlt 7 évben, ami lehetővé tette azt, hogy eljussak erre a szintre. Szerencsére azért az elmúlt években Magyarország otthont adott több nemzetközi versenynek is, ami a drifttel vagy akár a Gymkhanával kapcsolatos, úgyhogy sok nemzetközi versenyző már eljött ide, és nagyon sokan rácsodálkoztak arra, hogy milyen ügyesek a magyar versenyzők, akár drifterekről, akár gymkhanázókról van szó. Úgyhogy remélem, hogy most is az lesz, hogy a magyarok azok megfelelően helyt tudnak állni, és megmutatjuk Európának, hogy azért itt se ülünk háttal a kormánynak. A Tököli reptéren egy technikás szinkronpálya nyomvonalat jelöltek ki a rendezők, melyben a gyorsulás, a drift, szlalomelemek mind megtalálhatóak voltak, mindezt időre kellett teljesíteni. My name is Butsy Butler. I'm a drift driver from Ireland. I drive for Monster Energy in my Toyota Soarer. I drove here all the way from London, which took like 27 hours, but it's worth it to come to this beautiful country. I've been drifting for about 11 years now. I started on the streets in Ireland, started street drifting, and that was the fun part, you know. There was the risk of getting caught and stuff. So, but nowadays I can't do it anymore. So I keep the drifting to the tracks, you know. But yeah, I love doing it. I don't know, I get to travel loads, which is great. You know, I get to see beautiful countries, I get to see beautiful women. Yeah, I love it. As a sport, it's growing. You know, Gymkhana is getting really big now, which is good because normal drifting events are judged. So with Gymkhana, it's timed. So it's official. You know, it's like if one judge doesn't like you, he can score you down, you know, but with this event, it's timed, so the winner is the actual winner. With drifting now in Europe, every country has different championships. So I do demonstrations now. I don't compete anymore, but maybe next year I might return. I used to compete years ago, but everybody seems to get stressed when they compete, you know. They're all upset if they don't win and stuff, but I just do it for fun because I started doing it for fun, so I'm keeping doing it for fun. So luckily enough, I'm with Monster now and they're happy to have me doing demonstrations all over Europe. So that's the fun part for me.
jól éreztem magam, bár elég szoros volt a döntő, tehát Nikit el kell ismerni, tényleg nagyon fejlődik, és versenyről versenyre egyre gyorsabb, de meg tudtam fogni most is, és ezután is meg fogom fogni. Hát mint tudjuk, az ő szabályaik szerint mentünk most ezen a versenyen, és nekik nem lehet, tehát olyan szabályok vannak, hogy csak utcai gumit lehet használni, ezáltal találtunk egy olyan utcai gumit, ami nagyon jó tapadású, tehát közel olyan, mint a versenyslick, amivel a magyar bajnokságban megyünk, és ezért voltunk ilyen gyorsak én szerintem. A rajtprogram az neked sokat segít? Én úgy érzem, hogy sokat segít, bár most teszteltük le pénteken. Ugye szombaton volt egy-két éles bevetés, most teljesen élesbe ment. Én úgy gondolom, hogy egy bő fél másodpercet, vagy talán egyet még hoz. Tehát az, hogy az ellenfelem mellől elrajtolok, és már a szemes sarkából látja, hogy egy fél autót ráverek egy ilyen 20 méter után, az azért szerintem pszichikailag hat rá. Hogy érzed, meg lesz a harmadik? Mindent beleadok, és természetesen megpróbáljuk. Azt, hogy jövőre mi lesz, azt ne kérdezz meg, mert nem tudom, de a bajnoki címet mindenképpen meg akarom szerezni. Hogy a pálya rövidebb volt, nehezebb volt, vagy könnyebb volt neked? Könnyebb, sokkal könnyebb. Hát fejben ugye könnyebb volt megjegyezni, tehát nem volt az a hiba lehetőség, ami az itthoni gymkhana pályánknál, hogy esetleg behibázol, mert eltévedsz a pályán, vagy nem jól emlékszel. Neked melyik feküdt jobban, a baloldali vagy a jobboldali pálya? Baloldali. Igazából szerintem azért, mert azon gondoltuk végig fejbe többször, illetve azon is mentünk először. Valahogy mindig az embernek az a könnyebb, amin először megy, és utána az végig nagyjából kitart. Tegnap volt nekem a pályacsúcsom, az 0.38. Nálam akkor lett különbség, amikor felraktuk a jobb gumikat, mert előtte ilyen utcai gumikkal mentünk, nem ilyen tapadóssal. Hát egy olyan 4 másodpercet javultam. Tehát egy ilyen 42-43-akat mentem utcai gumikkal, ezzel a gumiban meg egy olyan 39 körül. Tehát olyan 38-4-től 39 fél, ez az átlag. Rendkívül jó volt, éppen azért, mert nagyon szorosak voltak az eredmények, itt századokon múltak meg, tehát nagyon komoly volt véleményem szerint. Óriás csatát vívtál Kerényi Ádámmal a harmadik helyért, minek köszönheted a győzelmet? Hát talán azért, hogy Ádám nem gyakorolja ezt a sportot intenzíven, én úgy érzem ezen ment el. Neki az autója nagyon jó, ő nagyon ügyes, a technikai dolgokat talán annyira nem gyakorolta be, mint mi évek óta.
Hát én azt nem, hogy egy második hellyel kielégednék, vagy megelégednék, mert a Zsoltit nem lehet megvenni. Tehát ő nagyon ügyes, az autója nagyon jó, a gumiválasztása mindig jó, ő nagyon komolyan veszi, és ennek megvan az eredménye. Nem is jó eredménnyel zártam, de a lényeg az, hogy jól érezzük magunkat. Ez egy olyan új szakág, amit most próbáltunk ki először. Az autó az egyáltalán nem erre van építve, ezt az is mutatja, hogy itt szerintem a legerősebb autón, és az enyém ez kétszer erősebb. Nyilvánvalóan azt itt kihasználni se lehetett, sőt inkább hátrány volt. Technikás a pálya, rutint igényel, nekem egy kicsit ilyen vissza a gyökerekhez érzésem volt, mert régen ugye slalom versenyeken versenyeztem. Jó a hangulat, és a magyarok nagyon ügyesek, úgyhogy remélem, hogy aki kijut majd esetleg az angliai döntőbe, azért az megmutatja, hogy merre van Magyarország. Hogy állsz te most az Európa-bajnokságban? Jelenleg második vagyok. Hozzátartozik, hogy nagyon sok apró technikai gondunk volt. Évelején összetörtem csúnyán az autót, ez volt az első törésem a 5-6 éves profi pályafutásom alatt. Túléltük, kész az autó, jobb mint valaha, és folyamatosan közeledek az elsőhöz. Van még 3 futam, oda tesszük magunkat, gyors pályák lesznek, az fekszik nekem, úgyhogy reméljük, hogy azért sikerül egy szoros bajnokságot vívnunk. Belekóstolni a gymkánálba? Én őszinte ember vagyok, azt gondolom, hogy nem. Hogyha Magyarországon lesz ilyen nemzetközi, vagy az én szponzoraim által támogatott futam, akkor szívesen eljövök, mert jól érzem magamat, de alapvetően tényleg azt mondom, hogy az autó nem erre lett kitalálva, nem is érezte olyan nagyon jól magát a pályán. Én szívesen autózom a nézőknek, azt gondolom elégedettek voltak a hanghatásokkal és a vizuális hatással. Egyszer talán belekóstolok, de hogy én ezt üzemszerűen csináljam, az nem valószínű. 2 hét múlva megyünk Horvátországba, egy repülőtéren lesz a futam, ez egyetlen olyan pálya, ami nem épített pályán van. Nagyon gyors bekezdés, ilyen 130-140 km/h bekezdés, és végig gázvonalás a pálya. Ezt követően pedig októberben jövünk vissza a Hungaroringre, ami szintén egy nagyon gyors és technikás pálya, utána pedig a Szlovákia ringen lesz a végső csata, és a Szlovákia ring nagyon fekszik. Tavaly is ott nyertem meg az utolsó futamon a bajnokságot, és ott aztán igazán jó látványos csatákat lehet vívni, az egyik legjobb drift pálya Európában. Gymkhana. Tehát ennyi. Mindenki látta, megkaptuk a köntöst, ennek így kell kinéznie, ebből is az látszik, hogy ez a sportág komoly fejlődés előtt áll. Szerintem hatalmas sót csináltunk, teljesen más az atmoszféra, volt kinek drukkolni, külföldiek, magyarok egyaránt hatalmas hangulatot csináltak. Úgy álltunk az egész ügynek neki, hogy itt vagy nagyon sokat fogunk tanulni, és lesz még mit bepótolnunk, vagy pedig majd lesz viszonyítási alapja a pilótáknak, és tudják, hogy kitől kell majd tanulni, de már megkezdtük a beszélgetéseket arról, hogy hogyan is tudnánk még jobban együtt dolgozni. Szeptember 21-22 végső összecsapás, minden egy helyen egy időben, és lezárjuk az évet.